Tamási értékei: Eszterházy vadászkastély és városbemutató. Eszterházy vadászkastély Tamási határában áll. A 19. század végén épült, és az Eszterházy család vidéki kúriájaként szolgált. Az Eszterházyak Magyarország egyik legismertebb arisztokrata családja, számos kastélyt birtokoltak országszerte. Ez a vadászkastély a család szórakozását szolgálta. A vadászatok után a nemesi társaság összegyűlt az épületben. Itt zajlottak a vacsorák, a társasági események, a politikai beszélgetések. A kastély a korabeli társadalmi élet egyik központja volt. Az épület historizáló stílusjegyeket visel. A klasszicizmus és a romantika elemei keverednek benne. Bár állapota az évek során romlott, még ma is méltósággal áll. Ez a vadászkastély nem csupán egy régi épület. Tamás egyik legfontosabb kulturális kincse, amely emlékeztet minket arra, honnan jövünk. Legközelebb, amikor erre jársz, szállj rá egy pillanatot. Csodáld meg a múlt csendes tanúját. Tamási értékei bennünk élnek. Tamási, ez a mi városunk, ahol a történelem és a modern élet találkozik. Tamási Tolna megyében fekszik, a Dunántúl középső részén mintegy 7500 lakossal. A városon keresztül folyik a Koppány-patak. Fontos helyi központ oktatással, fürdővel és pezsgő közösségi élettel. Itt találkoznak a barátok. Itt élnek a családok. Itt születnek az emlékek. A piac, az iskolák, a közösségi események. Mind a város szíve. Ez a mi városunk, Tamási, ahol múlt és a jövő egyaránt otthonra lel. Gyere, ismerd meg velünk! A Tamási értékei című videósorozat a Tamási a mi városunk média saját gyártású tartalma. A felhasznált képi és szöveges anyagok szerzői jog védelem alatt állnak. Bármilyen további felhasználásuk kizárólag a készítők írásos engedélyével lehetséges. Köszönjük, hogy velünk tartottál ebben az epizódban. Találkozunk a következő részben. Új helyszínek, új történetek. Közreműködők. Narrátor Egyed Viktor. Szövegszerző és a Tamási a mi városunk média alapító vezetője Cink Csaba. Tamási értékei, a mi múltunk és a mi örökségünk.